Ötödszörre is összemérte erejét a magyar vitorlás elit az Adrián. A gazdasági válság a mezőnyszámát ugyan megfelezte, de ettől a verseny a minőségéből mit sem veszített. Mindenki jó, szóval az látszik, hogy nem a vége hiányzik a mezőnynek, illetve a vége hiányzik a mezőnynek, nem az eleje. Nap egy picit kemény lesz. Az első versenynapon 7-9 csomós délkeleti irányú szélben rajtolt a 38 csapatból álló mezőny. Én itt csak bízni tudok a kapitányba és jól érezni magamat. Üvölteni fogok, de azért, hogy meg is tudjátok hallani, hogy mit kell csinálni. Ekkor egy túrafutamot kellett volna teljesíteni, de a táv közepénél hamarabb érkezett az előrejelzett rendkívül erős vihar. Az északkeleti irányú Bora ereje helyenként 50 csomó fölé emelkedett. Ekkor sokan kiállni kényszerültek a versenyből, és még időben vissza tudtak motorozni a kikötőbe. Az összes sor 4-1-be kiszakadt, és utána pedig a Grosson a ref sorból szakadt be egy darab, és akkor azt gondoltuk, hogy jobb, hogyha hazajövünk. Többen viszont menedéket kerestek különböző szigetek takarásában. Nagyon kemény volt. Nem értük 50 csomó feletti szelet is. Hát ilyen Balatoniassal fogtuk, lehúztuk a vitorlát. A verseny a mai napra törölve. A futamot tehát törölték, de az idő a következő napra sem javult. A kialakult helyi szinten is szokatlan időjárás miatt a második napon felhúzták az állóbogót, így a következő napra helyezték a tervezett versenynapot. Nem állunk készen abszolút, hajó még romokban hever, Fokrollert most javítja a személyzet, a vitorlánk még nem érkezett vissza, úgyhogy várjuk a csodát. A bajnokság harmadik napján 3 pályaversenyt rendeztek. A közel 400 vitorlázó a reggeli 17 csomós szélben kezdte a napot, ami délután a 6 csomósra mérséklődött. Tavaly valóban a 7 gyerek tudott ebben az élményben részesülni, idén 13, jövőre elején már 20, és az a legszebb az egészben, ugye, hogy a folytonosság megmaradt. A negyedik zárónapon dőlt el, hogy ha lehet bajnokot hirdetni, akkor ki lesz az. Ehhez szabályok szerint a tervezett 7 futamból legalább 4-et kell megrendezni, így az utolsó napra egy pályaversenyt és egy túrafutamot tartogattak az 5 hajóosztály számára. Az első futamban jónak mondható 15 csomós, a másodikban viszont folyamatosan csökkenő szél fújt. Mindenhol kiukadt a szél, elfogyott, és amíg sziklák és szigetek közelébe voltunk, addig tudtunk a közelbe maradni, utána el kellett kezdeni figyelni a szelet, hogy honnan várható, mikor jöhet le. A helyi időjárási viszontagságok miatt a kiírt 7 futam helyett csak 5 futamot tudtak megtartani. Kitartó munkával és nagyon precíz koncentrálással sikerült az élen maradni. A magyar bajnoki címet a Bavaria 42-es hajóosztályban Cégai Péter nyerte. A Salona 37 R-osztályban Gyenes Ákos csapata, az utánpótlás mezőnyben pedig Bakóczi Róbert lett a bajnok. Ez a harmadik közös túránk már így együtt, úgyhogy mindenféleképpen szeretünk majd meg egy harmadik címvédést. A Bavaria 47-esek közül Pallai Tibor, a Dufour 44 kategóriában Székely Antal lett az első.